Tizedik rész. Órákkal később, időn a Yardhoz értem, jócskán feltartóztattak az épület körül zajló események. A mélygarázs bejárata körül hambaskorú lánykák gyülekeztek, tanakodtak. Többségük fehér homlokszalagot viselt, vörös vagy aranyszínű Lucas Delevar a király, vagy Viszmajor a király felirattal. Más zsengéket éppen ekkor tessékeltek ki az épületből, ahol alig ha nem liftezéssel töltötték szabadidejüket, ama hitben, hogy a felvonó a szamuráj hangján beszél hozzájuk. Ezek a diákkorú rajongók is feliratos homlokpánttal büszkélkedtek, némelyik szalagon sikamlósabb kifejezés helyettesítette a király szócskát. A fiatalú imádósereggel szemközt sorakozott fel az ellentábor, ez az érettebb női korosztályok képviselőjükből tevődött össze. A klánisták görcsösen ügyeltek, hogy még véletlenül se öltözzenek kihívó módon, ezért topisan félrecsapott vagy arcba húzott sapkát, lompos fazonú, szürke, fekete vagy fárdlilak kabátot viseltek. Egyik könyökhajlatukban ridikült, horgolt vagy nylonszatrot tartottak, szabad kezükkel papundekli táblát emeltek a magasba. Kiböngésztem néhány üzenetet. Le a szexuális zaklatókkal! A rendőrnek mindent szabad? Viszmajor beteg, követeljük, hogy kezeltesse magát. Börtönbe a női nem megalázójával. Ha farkad van, bármit megtehetsz? Ivartalanítást. Világ férfiai, heréltessenek. Igazságot a megtiport Judynak. Kényszer munkára a zaklatóval. Rohadt szex soviniszta. A női rabszolgasság ellen küzdő klán megvéd a bestiális péniszektől. Légy be közénk! Néhány balhékedvelő férfi személy is nyüzsgött a dühött pillékre emlékeztető, sötét nézésű némberek között. Szemlátomást sikerrel hetszelték, szították az erős szélsőséges amazonokat. Feltételeztem, hogy e pasasoknak azért lehet létjogosultságuk a női klánban, mert jaj, szegények, nem rendelkeznek bestiális pénisszel. A gyűlölség horda tagjai eltorzult arccal szólongattak át a rajongó tábor lánykáinak, ám azokban nem ébredt irántuk tisztelet, ezért hasonló stílusban felelgettek. Az idősebb nőneműek, alig hanem anyai jogon, gyakorta áthömpölyögtek a másik térfélre, hogy hajat cibáljanak, pofont adjanak, vagy homlokszalagot tépdessenek. A zsarupalotából kitódult egyenruhások megpróbálták távol tartani őket egymástól, és a mind harciasabbá hergelődő csődület feloszlatásával is kísérleteztek. Azt hajtogattam, hogy nem, és nem hiszem el, ami itt folyik, de hát muszáj volt hinnem a tulajdon érzékleteimnek. Mónika persze már a sokadalomban sürgött forgott, interjú volt és fotózott. Filmkamerák is dolgoztak, a téma minél alaposabb feldolgozásán. A tévéseket alig hanem a női rabszolgaság ellen ágáló, házártos aktivisták csődítették a helyszínre. Mindenki pompásan múlatta az időt. Sikerült végre a kocsibejárat előtti sorompóhoz kanyarodnom a masszában. A lánykák sikítozásban törtek ki, méter magasakat ugrottak. Egyszerre sírtak és kacagtak, vadul csápoltak, és azt kiabálták, hogy király vagy, neked hiszünk, ha becsuknak, veled ülünk, imádunk. Ebből tudtam, megérkezett a szamuráj. A sorompókar felemelkedett, nem mozdítottam meg a kasznit. A mögém gördülő járgány sürgetőleg rám dudált. Miután továbbra sem moccantam, a lökhárítómra tapadt kocsi egyszerűen betolt maga előtt az épület alatti garázsba. Átgurultunk a szürke falu hodájon. Klausztrofóbiásak lévén egy szinten feljebb kihajtottunk az épület belső udvarán lévő szabadtéri parkolóba. Egymás mellé állítottuk le a szekereket. Megismerkedésünk kezdetén sokszor láttam haragvónak Viszmajort, ám olyannak, amilyen arccal a kormány mögül kipattant, még senki emberfia nem láthatta őt. Mi ez a cirkusz? Hörögte, megragadva a vállamat. És te miért szívatsz, amikor tépnék befele, mint egy riadt üregi nyúl? Miféle szipértyók ezek? Ehhez képest a nagybőgős csinnadrattás válóperem kéjutazás volt. Nyugi, lesz még esztrádos válópered, vigasztaltam a szamurájt. Na, ebből vág ki magad, ha tudod. Mi a franc esett az emberiségbe? Nyögte. Megragadta a kezemet, és a mellkasa bal oldalához emelte. Éppen most kapok infarktust. Érzed a szívverésemet? Teljesen abnormis. Elhúztam a számat. Már csak azt jelzik, hogy hipohonderré válj. Ne izgulj, mindjárt szerzek a raktárban egy defibrillátort, és valahányszor összeomlasz, kiütlek. Hullahopp! Tartozom neked ennyivel. Emlékszel még a köpőcsészére?
láttam a szemén, hogy élénken emlékszik, sőt, mint a kissé szégyelgette volna a múltbéli ügyet. Megkávéztunk az irodába. Társaink együttérzésükről biztosították a szamurájt, és elhalmozták baráti tanácsaikkal. Rögvest eszembe jutottak a régi szép idők, midőn a hátrányos helyzetű férfiak klubja elnevezést ragasztottam rájuk. Amikor Ripley megjelent, és sajnálkozva közölte, hogy mégiscsak kénytelen lesz felfüggeszteni Viszmajort, mert ez itt nem a városi cirkusz, hanem a rendőrség épülete. A többiek egy fúriaként ugrottak a főnök torkának, követelvén, hogy inkább az igazság kiderítésén fáradozzék, és kapja el a hazug aljas Judy, akiről mindenki tudja, hogy őszította a kinti vircsaftot, ráadásul folyton kiszivárogtatja a médiának a nyomozások hétpecsétes titkait, és nyilván nem pacsiért. Az információ, mindenki tudja, kitétele, jókora szöget ütött a fejembe. Letettem a csészét, és átsételtem a sajtószóvivő irodájába. Judy az íróasztal a szélén ült, felcsúszott szoknyában, szétvetett lábakkal, és megédes hangú telefoncsevegést folytatott, intett, hogy várjak. Megálltam az ajtó mellett, s még azt hallgattam, miként hízeleg a védelmére sietett nőfelszabadító klán vezérasszonyának, a szobáját tanulmányoztam. Főként a mennyezeten lévő lámpatestek, füstérzékelők, a berácsozott szellőző meg effélék érdekeltek. Ezek bámulásával végezvén szemügyre vettem a falon függő tájképeket. A vadító alsó neműben pompázó, erdőnyi, dobónyi lakkal dekorált Viszmajort a fali naptáron, a férfi hátsót formázó levélnehezéket, a fallosz alakú papírvágókést, az érdekes búrájú asztali lámpát, a szépítő pocsmagokkal teletömött, nyitott sminkkoffert, a BOOM feliratú energia italos palackot, a bosszúálló angyal comparisnyás baltérdénél, a szőnyeg gyűrődéseit. A negédizés véget ért. Miben segíthetek? Nézett rám Judy leereszkedően. Nem szűkített a lábközi panorámán. Lila csipkés, fekete bugyja, úgy, ahogy takarta, szőrtelenített nagy ajkait. Ugyan emberekedni kiabálni jöttél? Ugyan? Mert megszervezted ezt az elmebeteg eszelős cirkuszt. Nehogy azt hitök cserébe, bicskázást helyezek kilátásba. Akárcsak a társam, én se nyúlok hozzád. Pedig jobb lennél kitömbbe. Csak gondoltam, megkérdezlek, mi újság, Judy? Ínség a köbön? Egyre csak korosodsz, szerelem meg sehol. Húzz bele, mert elrohan az élet. Nem sokára a kecskék legelnek fölötted. Követségbe küldött? Miért nem öljön, ha akar valamit? Fájdalmas lesz, amit mondani fogok. Viszmajor azért nem jön, mert továbbra sem akar tőled semmit. Egyébként Fenemód élvezi, amit kavartál. Tudod, ő élhal az orosz rulettért. Látom, elbúsultál. Hát bizony, bármit csinálsz is, ez a trófea sosem lesz meg neked. Nos, elhúzok, mert nem bírom az okogó macákat. Kinyitottam az ajtót. Még egy pillantást vedettem az érdekességekben bővelkedő mennyezetre, majd ismét Judyra néztem. Egyébként kívülállóként mi a véleményed az intelligenciáról? Felhívtesztem egy másik ügyosztályra. Itt irodáztak a testületen belüli gazságokkal foglalkozó kollégák. Akadt közöttük egy 30-as, magas, barna, kék szemű nyozsalú, aki több ízben célzott arra, hogy szívesen járna velem moziba meg az ágyba. Gondoltam, mindketten kedvünket lelnénk egy kis flörtörésre egy ilyen zűrös napnak alkonyulatánál. Jól gondoltam, fél órával később tértem vissza a bázisra. A szamuráj az ajtóban várt, főként tűkön toporgott. Menjünk már, sürgetett, megveszek ideben, hol jártál? Titok, feleltem sejtelmesen. És megbízhatóan titoktartó lévén mélyen hallgattam a Jackin belső zsebébe rejtett videókazettáról, amelynek megszerzése érdekében nem bántam, hogy a magas, barna, kékszemű, kétszeresen elvált pasas hosszan bámulja pulóverem domborulatait, és mint egy véletlenül végig simít a fenekemet. Elvégre nekem is szükségem volt némi nemi életre. Miközben a szamuráj megpróbálta átküzdeni járgányunkat a rávárakozó, színes, aktív tömegen, a magas növésű kislányok sikítozva ünnepelték őt. A nőfelszabadító klán egyik hím tagja, sajnálatosan nem jutott neki bestiális pénisz, megdöngette a Viszmajor melletti ablakot, és zsíros hangon beüvöltött. Itt vannak a patkányírtók! Akkor menekülj, szólt unottan a szamuráj. A farmer komplét és csíkos sejemstólát viselő, demonstráló, bosszúsan leköpte az üveget. Régebben dolgozhatott a váladék létrehozásán, mert terebélyes,
sűrű, habos turhát lövelt ki szájszelvéből. Az amőba-szerű képződmény lefelé araszolt az oldalablakon. Ám a következő másodpercben felháborodott iskolás leány pattant a csulázóhoz. Elkapta a férfi lengedező sálvégét, és letörölte vele a nyáladékot. A pasas dőlten ráordított. Karját fellendítve tetlegezni készült, a pofont kivitelezésére nem jutott ideje. Két egyenruhás ragadta meg a csuklóit. A fickó tüstént a földre vetette magát, alant összegömbölyödött, két karját óvón a koponyája köré tekerte, és teljes hangerővel lóbégatni kezdett. Rendőr állam, népelnyomás, brutalitás, gyilkosok, látleletet vetetek fel, hol vannak a kamerák, filmezi valaki, hogy engem itt nyomorékra vernek? A két zsaru hátrább húzódott. Ők érdeklődve, a közelben álló leánykák vigyorogva figyelték az aszfalton fetrengő aktivista magánszámát. Az pedig olyképpen vergődött, vonaglott a járda mocskában, mint ha a belszerveit rúgdosnák, szaggatnák. Segítsen már valaki! Megölnek a rohadékok! Leverik a vesémet! Üvöltözte. Tovább gurultunk. A rajongó légió, a rendfenntartók és a táblacipelő némberek futólépésben kísérték kocsinkat. Utóbbiak utálkozva sértegettek bennünket, és az ajtókilincset is cibálták, ám a mozgó erődbe nem juthattak be. Az önkívületben lévő fetrengő hátra maradt a turhás stólában. Elmagányosodását nem érzékelve folytatta jajongását. Viszmajor cigittolt a szája sarkába, bepöccintette a szivargyújtót. Hát persze, hogy pojácázik, elvégre aktivista, nem pedig passzivista vagy tétlenista, dörmögte. Kocsink lezökkent az úttestre, elmenekültünk. A szamuráj meggyújtotta a spanglit és felsóhajtott. Nem mondom, hogy Platón filozófiájának egymondatos összefoglalóját, avagy cáfolatát várom el tőlük, de valami emberi megnyilvánulást mégis megkívánnék. Mi folyik körülöttem? Amit indukáltál, feleltem. Hogy van a bájos feleséged? Mint hogy letelt a szabadsága, visszafóroztam őt a karámba. Szóltam a főfoglárnak, figyeljen jobban a smasszerjaira, mert a rendi újra és újra droghoz, szeszhez jut, képtelen lesz leszokni. Ő pedig rámutatott, hogy szerintem a nejem nálam, vagyis az én védőszárjaim alatt téped be. Összefoglalom. Minden a lehető leggördülékenyebben halad afelé, hogy főbelőjem magam. Ám mivel gyáva alak vagyok, téged kérdezlek. Megtennéd nekem ezt a szívességet? Aludtál? Nem, hát te. Én sem. Sóhajtottam. Meséltem Taria és Romero lármás, ám hatékony válságkezelő terápiájáról. Nem tartottam titokban, hogy meglehetőst kiborultam nővérem féktelen szexuális életétől, majd így folytattam a beszámolót. Miután elszöktem otthonról, megálltam egy bevásárlóközpontnál. Amint kiléptem a kocsiból, kisebb falkányi, felíró táblás, harácsszerő lódult felém. Talán kisé ingerült lehettem már, mire a harmadikat hárítottam az utamból, esetleg ő volt az ildomostnál érzékenyebb. Amikor furcsa sugallattól hajtva átranéztem, a súlyi fickó éppen a kocsim oldalát véste a bicskájával. Visszaröppentem. Ő meg kihúzta magát, hogy lássam, üti a 2 métert, 110 kilót, és rögvest engem is. Megkérdeztem, mit csinál az egyetlen drága szép autómmal. Nem, mintha nem láttam volna a kocsim oldalán végigfutó durva vésést, mire ő nyeglén azt felelte, hogy tejjel nem kellett volna, amikor ő szépen kérte. Szegény kisgyerekeket, meg majd miattam fogják éber állapotban trancsírozni a műtőben, mert nem adakoztam nekik altatógépre. Vessek magamra, a szerencsétlen, ártatlan, beteg kicsikék, velőtrázó sikolyai mind rám szállnak a felvágott hasukból. Ettől eléggé leesett az állam. Ő meg, bénultságom láttán újra megpróbált csúnya, ferde, mély vonalat gravírozni az autóm testébe. Mivel ezt aggályosnak tartottam, elkértem tőle a bicskáját. Eltört a csuklója? Pedzette Viszmajor. Nem volt nálam röntgengép. Mikor már a betonon hasolt, kiderült, nem is létezik a kisdett kórház, amelyet altatógéppel kívánt felszerelni. Ő viszont többszörösen hasadozott személyiség, ugyanis 3 különböző névre szóló igazolványt láttam a zsebében. És te mit tartasz a belső zsebedben? Kérdezte a szamuráj, Mandinerből megkopogtatva a dzsekim elejét. Merre is jártál? Ez a pasas figyel rám. Köhintettem. Csak meglátogattam Judit. Kíváncsi voltam valamire. Mivel rengetegen emlegetik a kiszivárogtatásait, érdekelt, hogy rászállt-e már a belső elhárítás. A szoba berendezése láttán kapást gyanítottam. Nem alaptalanul. Mint kiderült, az íróasztalán álló, rafinált burájú lámpa, a mennyezeti füstjelzők némelyike
továbbá egy-két falikép erősen figyel. Élveztem a felén fordított arcból leáradó tiszteletet, sőt kéreztem az elismerő pillantásban. Judith csupán napok választják el a kilövetéstől, újságoltam. És a fiúk meddig akartak várni az engem igazoló anyag felfedésével? Kérdezte. Elvettem spangliát, kiadósat szívtam belőle, majd elnyomtam a hamutartóban. A füstöt kifújtam a lehúzott ablakon. Őket nem érdekli, hogy veled mit művelt, feleltem. Nem ezért tartják megfigyelés alatt. Mindazonáltal felvették az ominózus jelenetet. Kép is van róla, nyögte a szamuráj. Immár csodálat is érződött a hangjában. Ezt már szerettem. Kép és hang is van. Hologramot is szeretnél? Megszerezted? Rajtam volt a sor, hogy megkopogtassam a kabátom frontális részét. A kazetta barátságosan zörgött a bal kebelemen. Mit adtál érte? Kérdezte. Hagyjuk? Ne hagyjuk, zizentebb már úgy sem lehetek. Nagyot tévedett, ám ezt akkor még nem tudta. Hallgattam. Mit adtál érte? Firtatta. Sejtem, kitől szerezted. Esszeltől. Észrevettem ám, hogy a fickó úgy bámul rád, mint aki folyton rólad álmodik. Mint a te okoznád a hajnali magömléseit. Az elmúlt hetekben rendszeresen érdeklődött a hogy létet felől. Rendes pasas, ráadásul még jó képű is. Sóhajtottam ábrándosan. Csak azért nem megyek hozzá, mert inkább a vibrátorommal lépek Fridre. Igen, akkor én meg elveszek egy guminőt. Még egyet? A szamuráj már is jóval zaklatottabbnak tűnt, mint néhány mondattal előbb, ám ez még mindig kispályás állapot volt a később rávárókhoz képest. Hol van Mónika? Nyögtem néhány perccel később, rádöbbenvén, milyen szívszorítóan üres mögöttünk a hátsó ülés. Nekem is hiányzik, sóhajtott a szamuráj. Olyan volt, mintha az önuralmamat testesítette volna meg. Itt léte tűrhetően lenyugtatta a libidómat. Fájdalom önmalukásszal tart. Mivel a megkéselt migrént még deszant helyettesíti, két szuperpasassal töltheti az éjszakát. Bólintottam. Egyébként is jól kezdődött az estéje. Láttam, mennyire élvezte az utcai felfordulást. Ezt a társalkodást még bírtam volna folytatni, épp ezen szellemben. Viszmajor megmarkolta a térdemet. Penetráns hatást tesz rám az elátkozottság, nyögte. Minél rosszabbul érzem magam tőle, annál ádázabbul vágyom rád. Emlékszel? Voltak idők, amikor együtt aludtunk, és ez mindkettőnknek fenemód jól esett. Igen, és olyasmiket csináltunk, mint Taria és Romero. Mára megtörtem, most is csinálnám veled, ha volna hol. Ismét sóhajtott. Muszáj alkalmas helyet találnunk, mielőtt szétrobbanok. Fékezett. A járda mellé kormányozta a kocsit, és az még gurult, mikor a kéziféket berántva egymás szájára vetettük magunkat. Fogaim közé haraptam alsó ajkát, azután megpróbáltam lenyelni, kísérkedő vérére vágytam. Ő is falánkul, fenevad szenvedéllyel csókolt a számat, nyelvemet, szempillámat, kezünk ölelt, folytott, símogatott, és a különös tűzi játék újfent támadott, kék ezüst és jéglila szikrák pattogtak testünkön. Nem bántam az általuk okozott szúró csípő fájdalmat, meg se hallottam a sercegést, minden idegsejtemet a vágy zsarnokolta. Egymás fülébe, szájába, bőrébe suttogtunk, förgetegszerű érzelmeinkről, félőrült érzékeinkről dadogtunk, és az érintéseink nyomán szétfröccselő tűzszikrák okoztak kintól, már fel se sziszentünk. Tenyere a pulóverem alá siklott, enyém a hasára. Összesémítottuk mesztelen bőrünket, a csupán e kis felületen is, és már-már valóságosan is lángra lobbantunk. Miként többnyire, ezúttal is ő bizonyult erősebbnek. Vonakodva bár, de elhúzódott tőlem, visszadőlt ülésébe, fejét a támlára hajtotta, és az arca elé emelte kezén pattogó, szilánk, gömb és szöges drót formájú villámlásokat szemlélte. Ahogy kézfejét forgatta, ujjait mozgatva, úgy nőtt a bőrén futkosó táncoló fényszíporkák amplitúdója, a láthatóvá tett delej játékkedve. Összefontuk ujjainkat. Ámultan figyeltük a megduplázott jelenséget. Ezzel felléphetnénk egy tévéshowban, mondtam. Láttál vala a különlegesebb egybekelési rítust? Kérdezte. Hol van ettől a jeggyűrű felhúzás ünnepiessége? Ha már eddig nem lettem vallásos, most sem válok azzá. Mindazonáltal úgy érzem, a bennünk élő istenek mind halálig összeadtak minket. Hát nem tudom, sóhajtottam, továbbra is vágytól marcangoltam.
Én azért mégiscsak nőül megyek egy vibrátorhoz. Holnap meg is rendelem a vőlegényt a csomagküldő szolgálattól. Mellőzheted, töretlenül állok rendelkezésedre. Végig simítottam testén, igazat mondott. Az érintés hatására megest elvesztettük fejünket, és egymás szájára zúdultunk. Attól tartottam, felfalom a férfit, akit szeretek. Veszekedetten szikráztunk, és félő volt, hogy önmagunk után a kocsit is felnyújtjuk, bár ez kevéssé érdekelt. Ügyet sem vetettünk a külvilágra. Ekkor a külvilág kopogtatott az ablakon, és érdes, szeszes hangon beszólt. Zárlatosak vagytok, vagy mi? Kéznél van a tűzoltó cucc? Rajta kapottan külön váltunk egymás szájától. A szamuráj visszahuppant a helyére, gázt adott, és elkanyarodott a járda szegény mellől. Zavarában megfeledkezett a kézifékről. A motor hörgött, kínlódott, a kocsi rángatózóval szorgott. A külvilág mesmeg zörgött az üvegen. Figyúzzatok, ott futkos egy csaj az út közepén, azért sikongat, mert egy ipse ellógott a verdájával. Nem hék vagytok? Miss Major két ujjal tisztelgett, és kilőtt a kocsival. Mire megközelítettük az útesten száguldó autó puszta kezes megállításán fáradozó, cikázva rohangáló, hisztérikusnak rémlő nőt, tetőfényünk azokkal is tudatta a zsarumi voltot, akik maguktól nem ismerték volna feljárgányunkat. A szamuráj fékezett az őrjöngő nő mellett, mire az heves mozdulattal feltépte a hátsó ajtót és bevágódott mögénk. Taposson a gázra, zihálta fullat hangon. Egy görény elvitte a kocsimat, muszáj elkapnunk. Milyen kocsit kergetünk? Érdeklődött Viszmajor. Megkapta a koordinátákat. A nő előre dőlt közénk. Lélegzetvétel nélkül beszélt tovább. Vegytiszta adrenalint izzadt. Éreztük kipárolgását. A rohadt mocsok, az aljas tetű, az utolsó mocskos szemétláda, genyaláda. Nézzenek rám, látják az állapotomat? Ránéztünk. A vezetéssel lebilincselt szamuráj a tükörből, én oldalvást fordulva. Nem láttunk rajta kritikus állapotot, az idegeit leszámítva. A 30-as éveinek elején járó nő rövid, kunkori tincsekből létrehozott romantikus frizurát, tojáshéj színű kosztümöt, zsabós fehér blúzt viselt. Kicsik kerek arca, mélyen ülő, porcelánkék szeme, falatnyi orra és művileg megvastagított szája volt. Észlelvén figyelmemet, főként hozzám intézte szavait. Megálltam a piros lámpánál, és közben eszembe jutott, hogy meg kéne igazítanom a ruhát, nehogy meggyűrődjön. Kiszálltam a kocsiból, hátra siettem, felnyitottam a csomagtartót, és éppen benyúltam volna, mikor a csodaszép rucim pus elhúzott előlem. Az a rohadék tolvaj ott termett valahonnan, és bepattant a kocsimba. Úgy tépett el, nyitott csomagfedéllel. A ruhám meg csak hányódik. Mi lesz, ha kiesik, ha elvész, vagy tönkre megy? Ruha? Kérdeztem. Ruha, mered rám dühöttem. Igenis, ruha. Na jó, azon felül ott van még a vagyontérő laptopom, a két kurva drága mobiltelefonom, az elektronikus határidőnaplom, a kézitáskám, a bankkártyáim, a pénzem, az irataim, a kulcsaim, plusz a fagyasztott bárányzom. Ja, még egy ruha. Ja, meg egy csomó tányér, továbbá porcelán leveses tálak, márkásak, a cipőm, a méregdrága csináltatott körömcipim, egyedi tervezés. Ilyen még Diana hercegnőnek sem volt. Mi van? Nem gyorsul a kék madár? Gyorsuljon? Érdeklődött Viszmajor. Nem várt választ, mert az utca végénél megpillantotta a keresett járgányt. A felnyitott csomagtartóról könnyedén ráismert. Az Opelt megállította a tilos jelzés. A tolvaj kipattant az ajtón, szélsebesen hátrarohant, félkézzel lecsapta a zavaró fedelet. Mindeközben úgy helyezkedett, hogy szemmel tartassa környezetét, és enetán valaki megkísérelné elkötni tőle a kocsit, időben közbeléphessen. A magas, szélesvállú fickó visszasöpört a kormány mögé, és folytatta száguldását a meglehetőst bedugult estéli körúton. Vért ízadtam, hogy eljussak idáig, tajtékzott mögöttem a kerekarcú nő. Annyira elegem volt már a Bridget Jones könyvekből és filmekből, az egész gerjesztett hazug, hamis szingli kultuszból. Már odáig jutottam, hogy bárkihez, még az ördökhöz is hozzámentem volna, csak azért, hogy férjezett legyek. Olyan megalázó a hajadonság. Ugyan már, legyintettem, és pont a mennyasszony ruha esett túszul az elkötött kocsiban? Pont az, most mondja, ha a rohadt görény tegnap lopja el az Opelt, egy szót se szólok, de hogy éppen most, meg sem merem említeni a vőlegényemnek,
mert ő egyből azt mondaná, hoppá, ez égéjjel, álljunk el az esketéstől. Pedig Bumbi még egy viszonylag normális, jó fejnek nevezhető pasas, legalábbis a többihez képest. Bumbi figyelmes, kedves, romantikus, neki még lelke is van, férfi létére. De azért haláli nehezen állt rá a menyegzőre. Jaj, mennyit gőcöltem, maga férnél van? Nem. Akkor ismeri az érzést, nem kell lecsetelnem. Különben Chloe Lou a nevem. A nő megkopogtatta a szamuráj vállát. Maga nős? Sajnálatosan. Ugye? Merett rám Chloe Lou. Sajnálatosan, mert olyan baromi nagy szenvedést okoz a fajtájuknak, hogy otthon meleg étel, lábhoz készített papucs, puncival teli ágy várja őket. Belegebednek. Komolyan mondom, majdnem megszakadtam, mire becserkésztem Bumbit. Uramisten, micsoda gőrcekkel jár a férfi vadászás? Megest megkopogtatta Viszmajor vállát. Maga most ne figyeljen ide, a vezetéssel törődjön. Ha lelép a rohadék a vagyont érő ruhámmal, eltépem a jogsiját. Jaj, anyám, hányszor kellett aranyosnak lennem? Nehogy már a drágám neurotikusnak nézzen. Mennyi mindent sikerült titokban tartanom előle. Nem teltek róla. Én még a szappant is megmosom. Írtózom a paciktól, nem bírom a macskaszőrt, a férfiét is csak nehezen. Ha már együtt leszünk, Bumbinak a kertben kell majd borotválkoznia, mert a száldosó sörték megölnek engem. A dohányzásról is le kell szoknia, mivel utálom a cigibűzt, és moziba se sűrűn járunk majd, hiszen kényes a dobhártyám az erős zajokra. Na szóval, a kitűzött cél érdekében rengeteg szervettem rá magam a fellációra. Ugye értik a latint? Egyébként leszopást jelent. És ha füstbe megy a frigy, akkor a cumizást sem hagyhatom abba. Pedig hát írtóra undorít, mert közben millió szem nyalom be a bacikat. Mi van akkor, ha azért érez így, mert Bumbi sem az igazi? Kérdeztem. A szamuráj bőszen cikázott a forgalomban, és a hallottak ellenére igyekezett utolérni az esketési kellékeket. A menyasszonyi ruhás kocsiban ülő fickó elszántan menekült, nem akarván zsarokézre jutni. Szarok az igazira, mordult Chloe Lou. Az csak dajka mese, az igazi nem létezik. A sok selejtből a legkevésbé tréfli pasast kell kiválogatni. Nekem 32 évembe tellett, mire megleltem és megfogtam. Bumbi most már eléggé megbűvölt ahhoz, hogy oltár elé vigyen. De ha nem lesz meg a gálaruha, biztos kihozanodik. Látom, magának fogalma sincs arról, milyen a kollagénes ajakfeltöltés. Hát bizony az beszarás, amikor a doki megközelíti az ember száját a méteres tűvel, és kényszeredett vigyorral közli, na, most beszúrunk egy kis zsibbasztót. És bedöfi a nőt, és a hiperkényes húsban bököget vele, hogy mindenütt elzsibbadjon. Borzalom, na. És csak ezután következik az ajak felvevő képességéhez képest többszörös mennyiségű anyag. Micsoda szenvedés, és milyen gyakran kell megismételni, hogy megmaradjon a kívánatos, faroknyelős szájforma, mert a pasik erre buknak. Nem pedig arra, hogy milyen szép tisztán tartom a lakást. A kajakészítéssel kapcsolatos erőfeszítéseim sem izgatják fel őket, csak is az eléjük tett ételtől gerjednek, amit tévézés közben oda sem nézve lapátolnak a fejükbe. Ha túl leszek az esketésen, a kollagén ajak is elmehet a francba. Nem gondolja, hogy ez tényleg égi el? Érdeklődött Viszmajor. Megelőzött egy furgont, amelynek mókáskedvű vezetője hosszabb ideje azon küzdött, hogy lehetetlenné tegye előrébb jutásunkat. Immár két autónyira jártunk a lopott menyasszonyi öltözéktől. Nem gondolom, mondtam már, elegem van a szingliségből, hogy olyan seghülye tyúkokkal képviseltetik ezt a kritikus állapotot, mint Bridget Jones. Férhez megyek, muszáj! Az Opel mellé értünk. Viszmajor a hangos beszélőn kérte, hogy a tolvaj fickó húzódjon félre, álljon meg. Óhajának nem lett foganatja, a ruharabló intenzíven a gázra taposott. Menjen neki, túrja le az útról, követelte Chloe Lou. Szántsa az aszfaltba, csak a menyasszonyi gálámra vigyázzon. Sóhajtva előhúztam a stukkert, és megmutattam a szívózó flótásnak. Az sajnálkozva nézett vissza rám, és tépett tovább. A szamuráj is mutatott valamit. Az Opel lelassult, félrehúzódott, és megállt. A Lator kikecmergett a kocsiból. Két kezét összekulcsolta a tarkóján, előre ment, és szétvetett lábakkal a motorháztetőre hasalt. Chloe Lou kirobbant a hátsó ülésről, feltépte a csomagtartót, megvizsgálta esketési ruhája állapotát, mikrogyűrődéseit, átnézte a többi kellék épségét, majd a hátsó ajtót feltépve körbe pillantott az Opel belsejében. Miután mindent rendben talált,
kitört rajta az esküvő előtti téboly. Ez kb. Olyasmi lehet, mint a szülés utáni depresszió, és roppant veszélyes a környezetre nézve. Két kézre ragadta, méregdrágaként jellemzett laptopját, és lesújtott vele a tolvajra. Szemétláda! Kiabált őrjöngésesen. Majdnem befutcsoltak miattad az álmaim, a legszebb terveimet tetted volna tönkre. Miss Major kivette kezéből a megrepett fedelű laptopot. Ekkor Chloe Lou hátrébb lépett, rugózott néhányat, nekifutott, és lendületből döfte cipősarkát a kocsi elején hasaló fickó lábai közé. Szoknyája recsegve széthasadt. Az éképpen megérintett férfiú vértanú mód ordított. A frigyelésben veszélyeztetett ara nem érte be ennyivel. Hátra rohant, és egy méretes tállal tért vissza. A márkás porcelán edény, majd még néhány tányér is, tojáshéjként roppant szét a lator hátán. Egy tök kopasz, merett lábdarab, a fagyasztott báránycomb is lesújtott néhányszor. Ezután egy doboz tojás, egy bagett, egy jócskán kitömött kézitáska és egy másfél kilós kulcscsomó taglóként történő alkalmazása következett. E ponton Viszmajor felhagyott a másfelé figyelő szórakozottsággal, és észrevette, mi történik a segítségért üvöltöző Verda tolvajjal. Amikor Chloe Lou egy fagyos jégkrémmel kezdte kalapálni a vinnyogó úton álló fejét, közbelépett. Miután túlettünk a felkorbácsolt Bridget Johnson és a meglapított törvényhágón, csípős kommentárt fogalmazgattam, ám végül eltekintettem a verbális értékeléstől. Hosszasan töprengtem a kényszerfellációt, gondoltam, megérdeklődöm társnőmtől, a bigék tényleg csak az esketésig lelkesednek, érte? Ekkor megszólalt a telefonom, a kijelzőre nézve felderültem. Szerintem tudod már, hogy habzó fekában ülök, közölte kukazsaru. Mivel legjobb védekezés a támadás, elsöprő erejű offenzívába kezdtem. Ráérsz most találkozni velem? Ráértem. 10 perc múlva egymás mellett ültünk egy padon az operenciás park platánjai alatt. Ezúttal nem jártak lovasok a homokösvényen. Kukazsaru keresettsége okán áruhát öltött. Megvált paszományos, sráfos, csillagos, oldalcsíkos egyenruhájától, sildes bőrsapkát, kismillió ezüstszegeccsel csicsásított lakbőr dzsegit, toprony sejeminget, repedezett műbőr nadrágot, félretaposott sarkú western csizmát viselt. Na, milyen vagyok? Kérdezte büszkén. Valóban hallani akarod? Na, mint egy ag motoros a melegbárból. Rejtőzködöm Vafussi elől. Így nehéz lesz elbújnod, mert úgy hírlik, hogy a fiúkra bukik. Hol vagyok én már a fiúcska kortól? Legyintett a súgonc. Na hát kérlek, a hozzád burított kanapéban van egy rejtek fiú. Tudsz róla? Bólítottam. Megkönnyebbültem, felsóhajtott. Reméltem, hogy rájössz, ha meghallod, hogy érdeklődnek irántam, és tuti helyre dugod a szajrét, mert nem akarlak bajba sodorni. Neked kell eldugnod, én nem nyúlok hozzá, feleltem. Darázscsépet ugrást adott elő mellettem. Jaj, nehogy felidegesíts, egyetlen barátom, rikkantotta. Be akarod dugyisztatni magad? Tüntesd el a cuccot. Tőlem a klozetban is leúszhatod. Nekem nem kell. Nekem sem. Jól van, nyugodj meg, nyöszörgött zaklatottan. Elintézem, oda küldök valakit a fekhelyért. Eltolatom onnan, ne aggódj. Még ma éjjel, tábornoki beszavamra mondom, nem akartam bajt hozni rád. Amíg nem kezdtek üldözni, nem is tudtam, hogy titkos rekeszt rejt a bútor. Ne sopánkodj, térdre tárgya, javallottam. Jól van, a tárgy az, hogy Vafussi szörnyen felbosszantott a modortalanságával. Most az ő piszkos ügyeivel vagyok kénytelen foglalkozni, miközben még bujkálhatok is előle. Ahelyett, hogy azon dolgoznék, amire kértél. Sajnos most nem tudom keresgélni neked Kaligulát. Van egy cigid? Rápöfékeltünk. Kira mellettünk ült a padon, és elmélyülten hallgatott. Vafussi megpróbál begyökeresedni a drogszakmában, folytatta kukazsaru. Nagy tisztaságú anyagot terjeszt. A kanapé az egyik neppere házából került ki, annak tudta nélkül, családi viszály következtében. Ezt nevezik rácseszésnek. Elég sokat ír a cucc. Na mindegy, Vafussi ki akar nyíratni, azért hálából igyekszem bebuktatni őt. Valamikor a jövő héten kap egy érdekesebb szállítmányt. A részleteket még nem bírtam kipuhatolni, de remélem, ha előáll a helyzet, megcsíped a szajrét. Bólintottam. Karperec formájú alakzatokat fújtam a füstből. Az áruhás főfőgenerális folytatta. Addig is
hogy te is megszerethesd a csákót, mivel nekem már sikerült belezúgnom a jelleme miatt, mesélek róla. Nemrég még kilógott a seggi a gatyából, ami persze nem fájt neki, mert így könnyebben beletalált a többi buzeráns. Szóval Vafusi feltűnő hirtelenséggel gazdagodott meg, és egyből meg is szédült a vagyontól. Költséges hobbit keresett. A golfozást unja, az ejtőernyőzés veszélyes, ezért a vadászatot választotta, tudnélik a mufflon nem lő vissza. E hobbi vonzerejét fokozza, hogy a Priusza miatt egyetlen vadásztársaság sem kíváncsi rá, fegyverviselési engedélyt nem kaphat. Kiszemelt egy terepet, és ott le is terített néhány állatot. A vadőrök persze megfogták, kegyetlenül megverette őket a kínzó csávóival, majd tudatta velük, hogyha nem szeretnék pépékenve viszont látni szeretteiket, szorgalmasan etessék be neki a prédát az általa kijelölt helyen, hogy mindig legyen kapása, ha oda megy. Ha pedig megpróbálnák ráküldeni a zsarukat, piszkosul megbánják. Vafusi roppant brutális, régebben maga végezte a véres melót, most már távol maradt tőle, nehogy megint bevarják. Tudod, ha iskolapadban ücsörgött volna annyit, mint Sitten, már rég professzor lenne. Különben azzal henceg, hogy a válogatott ügyvédei akkor is kihoznák őket a dutyiból, ha egy tömeges gyilkosság helyszínén kapnák el füstölgő csövű mordájjal. Rühellem az arrogáns csákót, na, kapd el a szállítmányával, már csak egy hét. Addig nincs miért? Kérdeztem. Volna éppen, csak hogy a megvert, megfélemlített fazonok nem fognak ellene vallani, például én sem. Igaz, én viszont a végén úgyis elgáncsolom a rohadékot. A lederített őzek, szarvasok sem tanúskodnak ellene. Ha neked halál sürgős, elugorhatsz a szex katakombájába. Ott biztos prostitúción érsz néhány kiskorút. De hát mennyit ad ezért a bíró? Különben ő úgyis valamelyik csicskájára keni a sarat. Az árujával megfoghatod. Személyesen szokta átvenni? Hát nem, sóhajtott kukazsaru, de talán rábizonyíthatjuk valahogy. Ezt még ki kéne érlelni, morogtam. Ekkor Bambi szólt hozzánk az éterből. Nem volt idő feldolgozni az imént szerzett értesüléseket, már is lóerő halálában rohantunk Philip Dera háza felé. A Caligula által kis híján élve elhamvasztott ügyvéd szomszédnője kérte segítségünket. Bűntudat folytogatott. A nő kertjében lévő hintaágy szivacspárnája alatt leltem meg az ügyvédtől visszaszerzett kéziratot. A dossziét Caligula csúsztatta oda múlt éjjel, mikor úgy ítélte, szorul a hurok körülötte. És most érte ment, de csak az általán firkált cédulát lelte a dosszié hűlt helyén. Hol van a beígért védőőrizet? Kérdeztem. Megígértettem Garonival, hogy néhány zsarút a ház elé ültet. Bambi sóhajtott. Az asszony egyedül van. Az előbb kinézett az ablakon, és meglátta a kertben ólálkodó korest. Riasztottam a közelben lévő járőrt. Nora Baldi még vonalban van. Kéritek? Kihangosítottam a vonalat. Garoni nyomozó beadatott nekem egy injekciót, azután elment a doki, meg az összes rendőr, és én átaludtam a napot. Közölte Nora Baldi. Nemrég ébredtem fel. Miért piheg? Kérdeztem. Szaladgálok a telefonnal a fülemen, bezárok minden ajtót, ablakot. Koresh ott van még? Azt akarja, hogy kinézzek? Nyikkant rémülten. Jobb volna, ha látná, merre felé mozog. Jaj ne, elég volt tegnap éjjel szembenéznem vele, azóta kaszásnak, halálnak nevezem őt. Olvastam az újságban, hogy ez a szörnyeteg már akkor Caligulának szólítatta magát, amikor még senki sem tudott a gyilkosságairól. Tudja, hogy Caligula egy őrült római császár volt? Szenátornak nevezte ki a kedvenc lovát. Ez volt az egyetlen épeszű, bölcs tette, jegyezte meg Kira. Ez máig élő szokássá válhatott volna. Mikor érnek ide? Sietünk, mondtam. Egy járőr perceken belül ott lesz. Az ablaknál vagyok, suttogta Nóra. Nem tudhatja, hogy figyelem, sötét van a házban. Nemrég bukkant elő egy fenyőfa mögül. A hintaágyhoz súrant, szétdobálta a matracot, párnákat. Talált egy papírdarabot, azzal leragyott a puszta deszkákra. Rávilágított a zsemlámpával, majd az ablakra merett, és közben alulról érte a fény az arcát. Borzalmas kép volt. Azt hittem meglátott, de nem. Megint elolvasta a cédulát, összegyűrte a markában, felkapott egy párnát a fűből, és beletemette az arcát. Amikor megint felnézett, láttam, mekkora darabot harapott ki dühében a húzatból meg a szivacsból is. Ezután visszatért a fa mögé. Azt reméltem, hogy elmegy. Épp a diszpécserrel beszéltem, amikor újra előbukkant. Visszalopakodott a hintaágyhoz, elrendezte rajta a párnákat, mintha el akarná tüntetni a nyomait.
majd megint mindent leszórt, és újra az ablakra bámult. És most? Nem látom, a hintaágynál nincs. Jézusom! Mi baj? Hallottuk Nóra zaklatott légvételeit. Itt áll az ablaknál, az üveghez nyomott képpel. Elhátráltam, azt hiszem nem látok meg. Húzódjon be egy bútor mögé, ajánlottam. Lámpa van nála. Jaj, bevilágít a szobába, a fotel mögött kuporgok, a fénypászma körülöttem csapdos. Nyugalom, mindjárt ott lesznek a zsaruk. Üvegcsörömpölés hallatszott, bútorláb, kikordulás, lábdobogás következett. Caligula mekegve röhögött. Hangja távolodott, a lábdobogást továbbra is észleltük. Úgy tűnt, Nóra sikeresen elmenekült a behatoló elől egyelőre. Tényleg jóval dúltabb voltam, mint korábban. Kira letakarta a mikrofont a tenyerével. Emlékszel? Nyögte, egy nemrég történt esetre célozva. Bólintottam. Áldassék a technika! Betörte az ablakot, suttogta Baldi alig értetően. Átszaladtam a másik szobába, tudja már, hogy itt vagyok. Van lőfegyvere? Kérdezte Kira. Nekem nincs, de nála pisztolyt láttam. Menjen a konyhába, ajánlott a társnőm. Ragadjon meg egy kést vagy bárdot, bármit, amivel harcolni tud, sodrófát, ollót, rudlámpát, védekezzen. Irtózom tőle, félek, nem bírom, képtelen volnék. Szedje össze magát, szóltam. Mire ez kicsúszott a számon, már meg is bántam, tudván, hogy a direkt nyugtatgatással többnyire épp az ellenkezőjét lehet elérni. Csak egy-két percet kell kibírnia. Jönnek már, lehelte nagyon halkan, hallom a szirénát. Ekkor feljajdult, éles sikolyt hallatott, és bútorokat döntögetve futásnak eredt. Bevágódott egy ajtó, öklök pufogtak a deszkán. Baldi hörögve, hisztérikusan lihegett. Attól féltem elkésünk, az ajtó, melynek két felén küzdenek, rögvest beszakad. Úgy véltem, kopaszodom. Alacsonyan repültünk az útest fölött. Közlekedési szabály nem maradt megszegetlen. A tetőfényeket használtam, a szirénát nem, mert annak víjogásától nem hallottuk volna Nórát. Megparancsoltam őrangyalaimnak, hogy fogozottan legyenek résen, mindenkit távolítsanak el az utunkból, és Baldira is vigyázzanak. A nő képtelen volt beszélni, a telefontól azonban nem vált meg, gyanítottam, a készülékbe kapaszkodik. Dulakodás hallatszott, akárha továbbra is azt az ajtót nyomnák, feszegetnék kétfelől. Caligula nyögött, szitkozódott. Az asszony sikítozva, szaggatottan sírt. Távoli kiáltás csattant. Lövés dörrent. Remektem, hogy Caligula tüzelt. Vard lövöldözés kezdődött. Támolygó léptek, távolodtak. Ajtónyi kordult, cipőtalp kopogott. Jaj, szűkölt Nóra, megölte a rendőrt, segítség! Kikerültem egy kamiont, megelőztem egy motorost, ám az ettől felélénkülve a nyomomba szegődött, és nagy ívben visszakanyarodott elém. A tetőn lévő szócsövön át rámeny dörögtem. A száguldó fickó megingott, felhajtott a járdára, és bár jelentősen lelassult, vészesen megközelítette a kerítést. Félrekapta a kormányt, megbillent és felborult. A motor szikrált szórva siklott az aszfalton, azután eltűnt a visszapillantó tükörből. Befordultam egy utcasarkon. Megpillantottam a zsarukocsit Baldi háza előtt. Járgányunk még mozgásban volt, midőn elhagytuk a fedélzetet. A lelőtt rendőr nem halt meg, mert golyófogó mellényt viselt. Elkábult, amikor a lövés ereje a falhoz vágta testét. A másik egyenruhás megesküdött, hogy csipkésre juggatta Caligulát. Bár hosszan keresgéltük a szörnyeteget vagy a tetemét, egyetlen vércsepre sem bukkantunk az oda-vissza végig szálazott kertben és a környéken. Mindebből arra következtettem, hogy a fickót valaki lőhatlan mellénnyel, fegyverrel látta el, gondozza és rejtegeti. Kicsoda? Felhívtam Garonit. Nóra Baldi Kira vállára támaszkodva roskadozott. Azt hajtogatta, nem bír a házában maradni, el akar rejtőzni, eszméletvesztésre vágyik. A nem túlságosan rátermetnek, ellenben hülyécskének tartott Garoniból kicsikart információ segítségével elröppentünk Kores egykori barátjához. Mielőtt Caligula a garázsában rakott tűz miatt lebukott volna, néhány évig együtt élt a fickóval. Becsölgettünk hozzá. Karin vagyok, nyújtott kezet a férfi. Megrázgattam puha, csontalan, izzadt mellső végtagját. Amikor elengedtem, ő megpróbált rám kapaszkodni az ujjaival. Nem járt sikerrel. Beléptünk az ajtón. Szemügyre vettem házigazdán rövid, simára fésült fakószőke haját, kocka fejét,
lírai kékségű szemét, tepertős pogácsára emlékeztető orrát, pici, puha száját, kontúrtalan állát, közepes termetét, brokát köntösét. Megcsodáltam nyuszit formázó tutyiját. Gyanút fogtam, hogy ez a viselet divatos manapság. Ez szerint megint trendetlen vagyok. Több éve nem láttam Szlobót, közölte Karin, miután vonagló járással a nappaliba vezetett bennünket, és leült egy magas támlájú, ódivatú nagymama fotelba. Bár minket is helyjel kínált, inkább körbeálltuk karosszékét. A szembeni ajtó mögött kutya ugatott. A spáni elem, tudatta a hangforrás felé intve. Szóval mi még azelőtt szakítottunk, hogy Szlobó börtönbe került volna. Afféle héjanász jellegű, se vele, se nélküle kapcsolatban életünk. Ő dobott engem, amikor már nem talált szenvedélyt a viszonyunkban. Én szerettem őt, és még sokáig vele maradtam volna. Nem hiszek a bűnösségében. Igaz, hogy gyakran odasózott nekem, a például másik pasira néztem, vagy a társaságban kacérpózban ültem. A szökése óta találkozott Kaligulával? Döftem közbe. Az Ebb kaparta az ajtót, fel-fel ugrált a kilincsre. Nem, még csak az kéne. Igaz, hogy jelenleg nincs kapcsolatom, de többé már nem tudnék nyugodtan aludni mellette. Különben is, miért jött volna hozzám? Talán a régi barátság miatt, vélekedtem. Testbeszédét figyeltem. Garoni nyomozó is járt nálam, meg is egyeztünk, hogy a Szlobó felbukkanna, egyből szólok neki. De nem bukkant fel. Nem is tudom, mit csinálnék, ha megpillantanám őt abban a szörnyű állapotban. Tudja, a mi lázas szerelmünk idején Szlobó még nem volt összeégve. Most már persze nem kéne nekem, ennél azért többre tartom magam. Nem állítom, hogy az önbizalmam égig ér, de még bőven találok magamnak épkézláb pasit. 35 se vagyok. Kaligula megírta memoárjait a kóterben, és az ügyvédjére bízta a kéziratot. Tegnap elment érte. Következőleg a jogász súlyosan megsérült, és csak nem bennégett a rágyújtott szobában. Korespekhére pont ez akció közepén értünk oda, és a feranagy szaladgálásban a paksaméta valahogy hozzám került. Hallott róla? A kéziratról? Nem hallottam, felelte élesen, támadólag. Alsó szemhéjamat nézve sűrűn pislogott. Folytattam. Kár, mert úgy képzelem, hogy Kaligula senki máshoz nem fordulhat, csak is magához. Na persze, riasztó kinézete miatt szerelmet már hiába is ígérne, ehelyett inkább pénzzel kecsegteti, nem igaz? Ha megjelenteti a memoárt, komoly összeg üti a markát, ebből magának is szépen csúran majd, cserébe a gondoskodásért. Hogyan szerzett neki fegyvert golyóálló melléit? Ez rágalom, becsületsértés, blöffölés, meg se hallom, víjogtak Karin. Hol rejtegeti Kaligulát? Jobban tenné, ha feladná, mivel a memoár nálam van, és engem fog gazdaggá tenni. Persze, mikor eladom, majd azt a látszatot keltem, mint a kores volnék. A technikának hála a teljes aktus lebonyolítható, személyes találkozás nélkül. A kiadó szépen átutalja a pénzt a megadott számlaszámra, és megkapja a csodálatos önéletírást. Különben beleolvastam, és elárulhatom, magáról is sok szó esik benne, bár nem éppen hízelgő modorban. Nem, engem nem kompromittál, megígérte! Átverte magát, Karin, sóhajtottam. A kutya mind bőszebben csaholt, és szakadatlanul ostromolta a kilincset. Nem tudok róla semmit, nyögte Karin elkínzottan. Úgy döntött, nem reagálja le az iménti elszólást. Gondosan epilált jobb lábát átvetette az ugyancsak gyomlált bal fölött. Lesimította spermamintás brokát köntösét, ujjait összekulcsolta a térdén, hogy rögzítse végtagját, mielőtt feltűnne remegése. Lógófülű nyulat formázó mamusza mégis tremolózott. Semmi közem hozzá, mivel a köztudatgyilkosnak tartja őt, nem akarom, hogy híre menjen egykori kapcsolatunknak. Remek állásom van, egy bárban dolgozom, mint helyettes vezető. Ma holnap én leszek a főnök. Hallani sem akarok Szlobóról. Magától nem követelte meg, hogy Kaligulának szólítsa őt? De igen, ugyanis nagyon tetszett neki az egykori császár élettörténete. Különben Szlobó roppant művelt fiú, minden tud a rómaiakról. Szívesen élne abban a korban, mert a régiek nem voltak álszentek. Nem szörnyölködtek a fiúk, férfiak egymás iránti szerelme miatt. Az apróbb gyilkosságok, vérbosszúk abszolút természetes emberi megnyilvánulásnak számítottak, nem úgy, mint manapság az egyház bigott elnyomása alatt. Apróbb gyilkosságok? Hökkent meg Kira. Ez mit jelent? Gondolom azt, hogy nem csoportos, bélekedtem. Nem folytattuk az értelmezést, mert a kutya kiszabadult a fürdőszobából. Az ajtó
Hatalmas dendüléssel tárult fel, az aranyszínű ebb lobogó fülekkel morogva száguldott át a helyiségen, hörögve Karinra vetette magát, letépte lábáról a nyuszis tutyit, és alaposan megrázta prédáját. Bekúszott vele az asztal alá, és neki állt szétmarcangolni a tapsi fülest. Nyálas szőrcsomók röpködtek a nappaliban. Rohadt dög, már alig maradt épp papucsom, ez még az oroszlánosat is kinyírta. Ki a kutya? Érdeklődtem. Mondtam már, hogy az enyém, nemrég vettem, amikor meghallottam, hogy Szlobó megszökött a diliházból. Ez egy vadász ebb, mutattam rá. Attól még van foga, csak megvédi a gazdit, ha gázban, nem de? Remek kutya máskülönben, csupán két baja van, ha nem viszem sétálni, becsinál, és képtelen ellenállni az állatkás mamuszoknak. Különben én is így vagyok a prémes papucsokkal, csak hogy én gyűjtöm őket, és még egyet se rágtam szét. Figyelem, Karin, szóltam. Mesélj el Kaligulának, mit tervezek a kéziratával. Csillámos kék szemeket meresztett rám, szaporán pislogott. Ugye maga nem normális, sóhajtott. Nem, hetero vagyok. Úgy értem, direkt provokálja Szlobót, nem fél? Nem. Majd fog, közölte elkeskenyült szájjal. Jobban járna, ha kilesné Szlobót, és nem ő vadászna magára. Hol lesz senki? A spániel végzett a jobb lábas tutyival, csatahörgést hallatva előrobbant rejtekéből. Karin bal alsó végtagjára vetődött, és egy jól irányzott bokaharapással rábírta gazdáját, hogy az magasra rántsa a lábát. Villámgyorsan megszerezte a bebújós ugrifülest, és visszavonult vele az asztal alá. Utálom ezt a dögbestiát, morogta a mezit lábas inzultát. Rám nézett, vállat vont. Ne higgye, hogy belevisz a csőbe, gőzöm sincs, hol lehet kilesni Szlobót. Látom, nem érzi magát biztonságban, szólt Kira. Még a csoszi gyűjteményét is beáldozza, mert nyugodtabb, ha kutyát tart. A lelkeméjén maga sem hiszi el Kaligulának, hogy a neki nyújtott segítség fejében részesedést kap a könyv bevételéből. Rettek tőle, ezért segíti őt. Ezokból falaz neki. Karin, ha nem szabadul meg Korestől, ugyanúgy végzi, mint a többi áldozat. Nem kell ez a duma, kisanyám. Engem nem lehet megfélemlíteni, ugyanis nincs mivel. Fogalmam sincs, hol bújkál, Szlobó. Hagyjanak békén. Kaligula elég szembetűnő jelenség, mondtam. Nem járhat el vásárolni, nem falatozhat étteremben, és a fegyverboltokban sem szolgálják ki. Karin közbevágott. Hát akkor tartsa rajtam a szemét, figyeljen meg, észrevétlenül. Most például sétálni megyek a kutyával, csak lötyögni fogok, nem randizom Szlobóval. Elkísér? Búsan közöltem, hogy bár megszakad a szívem, mégsem tarthatok vele. Búcsút vettünk tőle, visszatértünk a kocsihoz. Felhívtam Garonit, és megkértem, akasszom megfigyelőket Karinra. Nincs fölösleges emberem, morrant a nyomozó. Nem is fölösleges ember kell ide, hanem olyan, aki zsarú a talpán. Milyen jogon kiabál velem? Ilyen a hangom, Garoni. Nyugodtan bízza rám a nyomozást, Viszmajor, úgyis csak a botrány okozáshoz ért. Kiléptem a vonalból. Kirára pillantottam, ő fejcsóválva nézett vissza rám. Nem vagy normális szamuráj, már a céduláddal is épp eléggé felhúztat Kaligulát. Vállat vontam. Nem kísérgethetem árnyékként a volt fiúját, tehát rá kell vennem, hogy ő jöjjön én hozzám. Ezzel rávetted, jósolta. Úgy találtam, kevés vas van a tűzben. Elindultam Vafuszi kukazsaru által a szex katakombaként apostrofált lebuja felé. Útközben felhívtam Blikket. Elmeséltem neki, hogy alig hanem az ex-fiúja viseli Kaligula gondját, és ez a fickó a Toloncház nevű, általa bárként emlegetett krimóban dolgozik, mégpedig tudtommal Mamma Mia a fegyvernepper is sűrűn megfordul arrafelé. És? Kérdezte Blik. Az a gyanúm, hogy Karin szerzett golyóálló melléit és tukkert Kaligulának. Ki mástól, mint Mamma Mia-tól. Kapjuk el a tagot? Ha a Toloncházban találod, szólj nekem, beszélgetnék vele. Rendben, felelte Blik. Nem ücsöröghettem nem létező babérjaimon. Bambi egy közeli társasházhoz küldött bennünket, ahol is egy férfi szörnyű zajokat hall a szomszédban lakó idős hölgy lakásából. Oda röppentünk. A középkorú gentleman izgatottan futkosva várt ránk az egymáshoz tapasztott cipős dobozoknak tetsző, színes házikokból álló épület együttes előtt. Kinyírják anyanyát, újságolta magán kívül. Tányérformájú, méretű, vastag szemüveglencséi óriásira nagyították szürke iriszét, a szeme alatti táskákat és mitesszereket.
Valaki iszonyúan haragudhat rá, mert borzalmas zaj van odaát. Átrendültünk a hajlékhoz vezető járdát elzáró jelképes kerítés fölött. A bejárati ajtó mögül gyözörgés, pufogás, károgás hallatszott. Fegyvert ragadtunk. Benyitottam. Egyenesen a nappaliba siettünk. A hangulatlámpás félhomályban a következőt észleltük. A félresodort, felborítgatott bútorok között apró szemű hálóba bugyolált böhömcsomag, vagy jókorább hernyóféleség, szűkölt vonaglott. A fetrengésre, nyöszörgésre az adott okot, hogy egy halvány rózsaszínű földig érő flanell hálóinkba bújt matróna a botjával tilolta a böhöm gubót. Segíthetünk? Kérdeztem, eltéve a stukkert. Zsaruk vagyunk. Az ag asszony felém nyújtotta tekintélyes átmérőjű sétabotját. Csépelje tovább, nekem már fáj a karom, parancsolta. A kistermetű, pehely súlyú, 75 év körüli nő karvastagságú cofban viselte dús, kékesfehér haját. Hálóingén flamingók száldostak. A püfületlenül maradt hernyószerűség megpróbált odébb arasztolni a padlón. A matróna legott visszaragadta kezemből a husángot, ezúttal nem ütött vele, hanem a végén rozsdálodó szöggel bökötte meg a kúszómászó valamit. A csomag fiatalos férfi hangon üvöltött. Segítség, megöl ez a kényszerzubboly szökevény! Meg hát, de még hogy? Replikázott az akhölgy. Betörsz még egyszer más házába? Van még kedved nénik nyakát szorongatni? Szorongatta a néni nyakát, érdeklődött Kira. Bár palástolni próbálta, felvidulta, megkönnyebbültnek látszott. Velem együtt sok vérre, szenvedésre számított. Előbbiből csupán néhány cseppnyit észleltünk, utóbbi is a behálózott fickót sújtotta. Elmondom, mi volt, szólt a matróna. A becsomagolt betörő is beszélni akart, ám a hirtelen odadöfött botvég hathatósan belé folytotta a közlendőt. Már éppen aludtam volna, amikor meghallottam, hogy mászkál valaki a lépcsőn. Allergiás vagyok a porra, ezért nincs szőnyeg a lakásban, a padlót naponta tisztítom. A felmosószer kissé ragacsos, ezért képtelenség halkan, cupogás nélkül végigmenni a házon. Ez a húgyagyú besúranó meg azt hitte, hogy minden öregember süket, vaksi, béna és védtelen. Szóval lepattantam az ágyról, és láttam, hogy a mocsok alak az ékszertartó szelencémben kotorászik. Na, rá is förmettem. Erre hozzámugrott, megragadta a nyakamat, és folytogatni kezdett. Még fel is emelt a földről, meghimbált. A mindenségit, nem hiába jógázom, felrántottam a lábamat, és szétrúgta a tökömet, panaszolta a hernyó. Nem kár érte, ne sokasodj. Te már mellé ültél az életednek. Szarházi. Szóval megrúgtam a lába közt, erre elengedett, de csak azért, hogy kést kapjon elő. Képzelhetik. Én rohantam elő, ez meglohult utánam a dikicssel. Amikor leértem a lépcsőn, tettem egy zavaró kört, azután visszasprinteltem a hálószobába. Mire letéptem a hálófüggönyt a karnissról, ez már megint ott volt. Nem tudtam rádobni a fírhangot, mert túl közel nyomakodott. Megint menekülni kényszerültem. Sikerült is bevágnom az ajtót magam mögött, azután meglógtam a kilincsen, hogy ne jöhessen utánam. Szörnyű, micsoda fenyegetéseket kellett végighallgatnom ajtórángatás közben, és átdöfte a kést a deszkán, csak hogy nem bírta onnan kihúzni. Na, mikor kiszakadt a kilincs, megint lenyargaltam a lépcsőn, odalent megkerültem a fotelt, mint korábban, és újfent visszarohantam, és azúttal is bejött a csel. A szarházi bukdácsolva mászott utánam. Közben megjajgatott, hogy ő nem majom, nem bírja a lépcsőzést. Mindjárt kiköpi a tüdejét, neki ehhez nincs kondia, és forduljak már fel az én koromban. Olyan mérges lettem. Ki nem állhatom a pimaszkodást. Felkaptam a hajlakot a fésülködő asztalról, és képen fújtam a nyavajást. Míg a taknya nyála összefolyt, kezembe akadt egy kontúrceruza, azt meg a combjába döftem. Még mindig bennem van, jajgatott a besúranó. A fésűről se hallgasson. Ja igen, a fésű fémnyelét is beledöftem, na, elvégre meg akart ölni. Hülye lettem volna hagyni, nem igaz? Erre megint üldözőbe vett, kénytelen voltam menekülni. Lecsúsztam a korláton, ő meg elesett a lépcsőn a nagy sietségben, és miközben legurult, a ceruza meg a fésű is beletört a lábába. De a lépcső aljában rögtön felpattant, és félredobta a fotelt, nehogy megint vissza kelljen rohanni a hálóba. Ekkor a szekreterhez futottam, felkaptam a levélbontókést, az is bennem van, szűkült a gubó. Fú, csajt tevék beleszaladt, pedig olyan tompa hegye volt, csodálkozott a nénike. Erre előről kezdődött, a megfojtalak vén kurva kiáltozás, én meg a bútorokba kapaszkodva menekültem, mindet az útjába borítottam,
csak hogy feltartóztassam. Eltört a bokám, 10 helyen! Legalább nem kergesz többé védtelen, hajlott korú néniket, a kanapét is feldöntöttem. A térdem is miszlikbe tört. A szarházi még sokkal bőszebb lett, és sértő szavakat vágott a fejemhez. Letéptem a halászháló stílusú függönyt az ablakról, és ráhajítottam. Az ostoba meg csak vergődött, és minél inkább fetrengett, annál jobban a hálóba gabajodott. Nekem meg épp kézre esett a botom, amit akkor szoktam használni, ha meglátogat az udvarlom. Tudnélik, Filip kijelentette, neki nem kell, vérmes asszony, ő csak is olyan nőt vesz el, aki bottal tipeg. Na, ezen nem újjék. Megszerzem neki ezt az örömet. Elvégre kedvelem az öreg Filipet. Úgy tipegek neki, mint aki a sírból van szorgott elő. Jövő héten esküszünk. Remélem, addig már nem tudja meg, hogy a gyerekeim kitagadtak. Nem is csodálom, hördült a hernyó. Én is kitagadnám. Képzeljék, sóhajtott a matróna, Mackó Barna ábrándos tekintetét ránk függesztve. Olyan elegem lett a gyerekeimből. Mama így, mama úgy, maga már öreg, minek megy jógázni? Ne sétáljon, ne keljen fel. Maga csak heverészen, kötögessen, nézzen tévét, írjon naplót, méregesse a vérnyomását, várja a kaszást. Folyton alámtolták a széket, mindent kivettek a kezemből, főzni sem engedtek. Lótúrót, vettem görkorcsolyát, lejárok a pályára. Erre megfenyegettek, hogy kitagadnak, ha nem fekszem ágyba. Igen? Beiratkoztam a gokártosokhoz is. Erre rám szabadították a doktort, az meg felírt egy csomó nyugtatót. Ugye mondtam? Károgta a betörő. Te bojd a szökevény! A nénike odabökött az alibi bottal. A károgás elcsitult. Tehát miután kirúgtam a doktort, elmentem egy lovardába, és vettem egy telivért. A rabot, a szilajabb. Mivel pompásan megy a lovaglás, megpendítettem a gyerekeknek, hogy érdekelne a lovas íjászat, mire ők végképp kitagadtak. Mindez persze most még titok. Filip csak az esküvő után tudhatja meg. Nem egy nip a néni, dünnyögte Kira. Kigöngyöltük a fickót a firhangból, szemügyre vettük sérüléseit. A fésűnyél és a kontúrceruza csak ugyan a combjába tört, a lólábat formázó levélbontó kés azonban kompletten benne maradt.